Dolgoznak a munkagépek a Csalogány utcában. A kiscsávói városrészben az elmúlt hetekben kezdődtek meg a csapadékvízelvezetési munkálatok. A lakosság részéről nagy igény van a minőségi útburkolat, illetve csatornahálózat kiépítésére. A fejlesztésekkel ezeknek az elvárásoknak igyekeznek megfelelni, mondta Fercsák Róbert polgármester. Természetesen több évtizedes lemaradást nem tudunk egy-két év alatt bepótolni, de azért szépen haladunk. És hát a csapadékvízelvezetés, ami szintén több városrészben gondot okoz, ezen a területen is már milliárdokat költöttünk az elmúlt években, és az idei évben is két jelentős munka kezdődött el, illetve folyamatban van a kezdés, ugye Józsefvárosban, ott már látom ezeket a kitűzéseket, a karókat, fölfestéseket, és itt Kiscsávolyban pedig már konkrétan folyik az építkezés a Korsó Sárok utca, Livoda környékén. Az úthálózat mellett a közétkeztetésben nagy szerepet játszó jelki konyha is megújul a közeljövőben. A mintegy 100 millió forintos beruházás pályázati és önkormányzati forrásból valósulhat meg, amely során új elektromos hálózattal és a mai kor követelményeinek megfelelő korszerű berendezésekkel szerelik fel a bajai konyhát. Hasonlóan jelentős munkálatok zajlanak a Városi Színházteremben is. A kulturális élet egyik színhelyéül szolgáló épületben jelenleg is azon dolgoznak a szakemberek, hogy a közönség kényelmes és modern körülmények között élvezhesse az előadásokat, emelte ki Bócsa Barnabás. Az elmúlt években folyamatosan újítottunk már ezen, de most egy nagyobb felújításra kerül sor, kicserélésre kerülnek a széksorok, az ajzat teljes festésmázolás, az öltözők rendbetétele, új kazán kerül be, egy biztonságos, energiatakarékos kazán, fűtési rendszer felújítására is sor kerül, és az emeleti részen tervezünk még egyéb felújításokat, átalakításokat is, remélhetőleg esetleg még a különböző szolgáltató helyiségekkel is bővülhet ez a színházterem. Az útépítési munkálatok hamarosan befejeződnek, a felújított konyhát, illetve a modern színháztermet pedig a tervek szerint ősszel vehetik birtokba a bajaiak.